Üdv mindenkinek, köszöntelek, én Kálmán Tamás vagyok az Angol Nyelvecki YouTube csatornáról, és ez a mai videó egy részletes, gyakorlati útmutató lesz. Arról fog szólni, hogy hogyan tanulj angol filmekből felirat segítségével. Ezt a videót elsősorban kezdő nyelvtanulóknak ajánlom, de természetesen a haladók is találhatnak benne érdekes és hasznos információkat. Tehát ebben a videóban azt fogom neked elmondani, hogy egy, hogyan válasz filmet vagy sorozatot, mik a legfontosabb alapelvek, hogyan használd a feliratokat lépésről lépésre, és hol néz angol filmeket magyar felirattal letöltés nélkül. De mielőtt elkezdjük, ha érdekel téged ez a téma, és szeretnél angol tanulással vagy állásinterjú felkészüléssel kapcsolatos tippeket és tanácsokat, akkor iratkozz fel erre a YouTube csatornára, ezt alul megteheted a gombok segítségével. És akkor kezdjünk bele a mai témánkba. Ugye az angol filmek nézésének az a lényege, hogy idővel megértsük az anyanyelvi beszélőket. Ezért nagyon fontos, hogy anyanyelvi beszélőket hallgassunk valós, életszerű helyzetekben. És ez elég sok kezdő nyelvtanuló számára jelent egy igen komoly kihívást, amit ugye szerencsére a feliratok segítségével megkönnyíthetünk, sőt, élvezetessé is tehetünk. Úgyhogy akkor nézzük, hogyan kell ezt nagyon profi módon csinálni. Tehát az első lépés, hogyan válasz filmet vagy sorozatot. Korábban én már készítettem egy videót arról, hogy milyen sorozatokból tanulj angolul, tehát melyek a legideálisabb sorozatok a tanulás szempontjából. Ha még nem láttad ezt a videót, akkor javaslom, hogy nézd meg ezt, hogyha lejjebb görgetsz, a videó leírásában megtalálod ennek a videónak a linkjét. De a biztonság kedvéért nézzük még egyszer a legfontosabb szempontokat. 1. A sorozat vagy a film, amit nézel, legyen szórakoztató. Tehát érdekeljen téged az, amit éppen nézel. Ha egy olyan dokumentumfilmből akarsz tanulni, aminek a témája téged egyáltalán nem köt le, vagy egyáltalán nem izgat, akkor bizony ez a folyamat nem lesz ideális. Második számú alapelv. A szöveg ne legyen túl nehéz, de ugyanakkor jelentsen kihívást. Na most itt kétfajta szélsőség között ingáznak a nyelvtanulók, ahogy én látom. Valaki olyan filmet választ, amiből egyetlen szót sem ért, vagy mondjuk minden második szó ismeretlen számára, és így ez az egész folyamat nagyon nehézkes. A másik véglet pedig, amikor valaki olyan filmet választ, amiben gyakorlatilag nincsen új szó, vagy csak egy-két új kifejezés van, és úgy tesz, mintha ő angolul tanulna, de a dolog nem erről szól, hanem kikapcsolódásról. Na most valahol a kettő között kéne belőni a sorozat nehézségét. Én mindig azt javaslom, hogy körülbelül a szavak és a kifejezések 30%-a, tehát körülbelül a harmada legyen ismeretlen számodra. A nagy részét értsd meg, de legyenek benne új, számodra ismeretlen szavak, mondatok, kifejezések, amiket megtanulsz a sorozat segítségével. És az utolsó alapelv pedig az, hogy a film élethelyzetei legyenek reálisak. Tudom, nagyon jó a Dr. House, meg a kórház sorozatok, meg a Walking Dead, meg a zombi horror sorozatok, de ezek, valljuk be, nem túl valós szituációk. Tehát nem túl valószínű, hogy te bekerülsz egy kórházba, és ott majd az orvosokkal kell orvosi angol szavakat használod, és az sem valószínű, hogy egy zombi apokalipszis túlélője leszel. Tehát inkább olyan sorozatokat válasz, amelyek, vagy filmeket válasz, amelyek az reális életről, a valós problémákról és kihívásokról szólnak. Ezért is tartom nagyon ideálisnak a rövid vígjáték sorozatokat, például a Jó barátok sorozatot. Nos, ha kiválasztottad a számodra fontos filmet vagy sorozatot, akkor jön a második számú lépés, vagyis a feliratok. Tehát hogyan használd a feliratokat lépésről lépésre? 1. A legelső lépés. Oszd fel a filmet rövid részekre, amiket én úgy szoktam nevezni, hogy tanuló részek.
mit jelent ez? Egy mozifilm, de akár egy sorozat, egy mondjuk egy 45 perces vagy 22 perces sorozat végignézése is viszonylag sok időt vesz igénybe. És hogyha te párhuzamosan akarod nézni a filmet, a szereplőket, és közben alul olvasni akarod a feliratot, akkor az egy idővel fárasztó, sőt demotiváló lesz a diákok többségének. Ugye a szemed állandóan ugrálni fog a filmnézés és a szövegolvasás között, és ez az egész folyamat így elveszti ezt a könnyed és szórakoztató angol tanulás funkcióját. Úgyhogy csináld azt, hogy felosztod ezt a filmet, ezt a sorozatot úgynevezett tanuló részekre. Ez segít abban, hogy megőrizd a fókuszt, és közben természetesen tanulni is tudsz az adott filmből. Ezeknek a tanuló részeknek a hossza teljesen szabadon választható. Tehát én azt szoktam javasolni, hogy egy rész legyen egy jelenet a filmből, tehát abban a jelenetben próbáld megérteni, hogy abban a jelenetben mi történik. Ugye a jelenetek általában ilyen 2-5 perc hosszúságúak, tehát nagyon ideális egy ilyen jellegű felosztás, de természetesen meghatározhatsz magadnak egy adott idősávot is, mondjuk minden 10 perc számodra egy tanulósáv, és így felosztod azt az adott részt 2 vagy egy hosszabb sorozat esetén mondjuk 4 tanulósávra. Ha ez megvan, tehát kiválasztottad a filmet és megvan a felosztás, akkor nézd meg ezt a tanuló részt először angol felirattal. Ugye a felirat segítségével számos érdekességet felfedezhetsz az adott filmben, például új kifejezéseket, szófordulatokat, mondásokat, sőt, akár nyelvtani szerkezeteket is. Tehát gyakorlatban látod, hogy hogyan használja az angol a present perfect, a past simple, stb. Szerkezeteket, vagy akár a feltételes módot. Úgyhogy én azt javaslom neked, hogy ne hagyd, hogy ez a tudás tova szálljon, vagy elillanjon, hanem készíts magad mellé egy jegyzettömböt, és egy tollat, vagy egy ceruzát, és jegyzeteld ki az új dolgokat magadnak az adott tanuló részből. Tehát mit jegyzetelj ki magadnak? Új szavakat, szlenget mondjuk, milyen szleng kifejezéseket használ a szereplő, szinonímákat egy már általad ismert szóra, tehát így tudod bővíteni a szókincsedet, és nyelvtani szerkezeteket. Tehát hogyan mondja el az adott szereplő a mondani valóját, vagy az adott problémáját. Természetesen, hogyha nem értettél meg nem tudtál mindent lejegyzetelni a legelső alkalomra, akkor többször is megnézheted az adott tanuló részt, egészen addig, amíg mindent fel nem dolgoztál belőle. És hogyha ez megvan, akkor jön a harmadik lépés, nézd meg ugyanazt a részt, most már angol felirat nélkül. Tehát ha már mindent kijegyzeteltél, ha már nincs benne új szó vagy kifejezés, akkor ideje, hogy elmélyedj, hogy elmerülj a nyelvben és a sorozatban, tehát figyelj a szereplők arcjátékára, testbeszédére, és élvezd a filmet vagy a sorozatot. Én azt vettem észre, hogy sajnos nagyon sok nyelvtanulónak túlságosan erős a feliratok csábítása, ahogy ezt én hívni szoktam, tehát folyamatosan és állandóan be van kapcsolva felirat. Tehát mindig ott fut a film alatt. És szeretném felhívni a figyelmedet egy nagyon fontos dologra. Nagyon sokat segítenek a feliratok, de a végső cél, az egész folyamatnak a végső célja az, hogy egy idő után teljesen elhagyd az adott feliratot. Tehát a második lépés egészét kihagyd a folyamatból. Ugye mondanom se kell, a való életben és a nyelvvizsgán sem fogod leírva látni, hogy mit mondott neked a beszélő partnered. És sajnos a magyar és a nemzetközi tanulmányok azt mutatják, hogy amikor a nyelvtanuló egy feliratot lát a film alatt, akkor automatikusan azt a feliratot fogja nézni. Úgyhogy arra kérlek, hogy vésd ezt a tudatodba, tehát hogy a felirat az egy nagyon fontos segítség, de ez csak egy átmeneti segítség,
és ne kényelmesedj bele a feliratokba. Tehát egy idő után tüntesd el azokat a film alól. És ahogy ígértem, jöjjön a harmadik lépés, hol néz angol filmeket felirattal, letöltés nélkül. Sok diákom paraszkodik arra, hogy nem mer bizonyos oldalakról filmeket letölteni, mert illegális, vagy túl sok vírus jön be, stb. Stb. Úgyhogy szeretném a végén megosztani veled azt a weboldalt, amit én szoktam a diákhémnak ajánlani. Ezt az oldalt úgy hívják, hogy ororo.tv/en, tehát ororo.tv/en, de hogyha lejjebb görgetsz a videó leírásában, akkor megtalálod ennek az oldalnak a linkjét. Itt több ezer filmet és sorozatot találsz. Az oldalon regisztrálni kell, ez körülbelül egy percet vagy még annyit se vesz igénybe, de napi másfél órát ingyen nézhetsz sorozatokat és filmeket. A jobb alsó sarokban pedig kiválaszthatod, hogy milyen nyelvi felirattal szeretnéd nézni, ugye automatikusan angol nyelvű van beállítva ezen az oldalon, de akár egy gombnyomással el is tüntetheted a feliratot a film aljáról. Tehát nyelvtanulók számára ez egy nagyon-nagyon ideális és tökéletes weboldal. Úgyhogy most is van kérdés, mint ahogy azt már megszokhattátok. Arra szeretnének kérni titeket, hogy lent a komment részbe írjátok le nekem, hogy hogy tetszett ez az oldal, és hogy neked melyik a kedvenc sorozatod. Tehát te melyik sorozatot választottad az angol nyelvtanulás szempontjából. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Szeretnélek megkérni, hogy oszd meg ezt a videót barátaiddal és ismerőseiddel, hogy ők is tudjanak belőle profitálni. Még egyszer köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!